Támogatónk a Makma. Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Sziasztok! Eltelt egy újabb hét, itt vagyunk, és hoztunk két olyan SUV autót végre nagyon-nagyon szép jó időben, amelyek nézői autók mindkettő. Az egyikre nagyon kíváncsi vagyok, az egy OPC Zafira, a másik pedig egy sima alap PT Cruiser. Ennek a formavilága nekem nagyon-nagyon szeretett volt, már műsoron kívül Csabi elkezdte természetesen a szokásos stílusában, hát nem pozitívan említeni. Egyébként nekem ebből a Cabrio tetszik a legjobban, mert hogy az kétajtós, okos legyél, és be tudnék bele pakolni. Tehát majdnem egyszer már meggondoltam, hogy veszek egy ilyet, hogy a széket be tudjam rakni, de aztán elengedtem ezt a projektet. Gondolod, keresek neked ilyet. Majd beszélgetünk erről. Egyelőre nemrég jelent meg egy összeállítás, a világ legrosszabb 8 autójában benne van a Cabrio. Ezek szerint viszonylag jól választom. 1.6-os alapszívó motor van benne, a maga 116 lóerejével, volt ez akkor benne, mikor új volt, sokra nem számíthatunk tőle. Mit várunk és mihez hasonlítsunk? Kezdjük először talán jól fésült Jánossal, akinek új cipője van. Igen, vettem, kifogásolták, hogy mindig ugyanabban a cipő vagyok, vettem egy másikat, majd még egy többet is hozok ki direkt, hogy abban nagyon számít, hogy milyen van rajtam. Tehát az autó annyira fontos, hogy több hangzik el. Igen, mire számítunk? Az még fontos megemlíteni, hogy egyik se szabadidőautó, te szoktad ezeket mind ilyen szónak említeni. Ezek egyterűek, bocsánat. Hát az még szerintem nehéz eldönteni, hogy micsoda. Mind a kettő az autós újságíró korszakomnak a legeleje, tehát hogy mind a kettőt vezettem annó. Tehát nem ma kezdted. Igen, öreg vagyok, mint az országút. Az nekem így élményem szerint egy kis teherautó, ez pedig egy ilyen tényleg egy sportosnak mondott egyterű. Nagyon furcsa lesz, főleg az. Azzal fogunk kezdeni, Csabi, még valami hangulatot tegyél ezt hozzá, mert tudjuk, hogy te igazániból ilyen hangulat-killer vagy. Sajnálattal hallom mindezt egyébként. És ezt is tudja unottam mondani. Igen. Rápörgött erre, én láttam, hogy idefelé jöttünk. A PT Cruiser? Igen. Arra nagyon mindenféleképpen, nem tudom, hát annó nekem az rémlik, hogy komoly vita folyt, hogy multipla vagy PT Cruiser, melyik rondább. Igen. Döntetlenre jött ki, amennyire emlékszem rá, de nekem a emlékeim között még az is szerepel, cáfoljatok meg, hogy mintha hátul ez egy ilyen merev, hidas, valami nagyon amerikai precíziós futóművel rendelkezne, tehát igazándiból én semmire nem számítok tőle. Meglátjuk, játsszuk le, hogy ki kezd vele, ez megint egy fontos játék lesz. Megyek. De könnyen feladtad. Jó utat. Szeretném bemelegíteni. Igen, Janni tudjon igazán időre menni egy ilyen komoly... Mondjuk meg tudja verni Vinyus Ót és Ladáját például. Az például egy cél az egy target, nem? Igen. Na ennyire. Az a vicces, hogyha jól emlékszem, ebben ilyen golflabda a váltókar vége. Tehát az például egy... Nekem az is alapvető kérdés volt, hogy ez automata vagy kézi, de aztán megtudtam, hogy kézi. Csak kézi már, nem? Hát. Azt hiszem a 170 lovas 2-4 szívóból volt automata, mert hogy én olyat néztem. Tibi, a kamera mögött kérdezem tőled, hogy szerinted volt-e belőle automata? Mert tudod, a 170 lovas 2-4-es az, ugye, hogy abból kellett legyen. Igen. Nagyon gyártanak. Igen, mondom, én olyat néztem magamnak, igen. Én csak a dízelt vezettem. Igen. De ugye az Merci dízel volt, ez a Daimler Chrysler házasságnak az egyik gyöngyszeme volt, ebbe egy Merci dízel. Hát most mindjárt meglátjuk. Hát gyerekek, 1-2-k meg 1-6-ok, azok azért ebben az 56-tól 1 percig tartó intervallumban vannak. Valahova oda, hát azért 1 perc alá szigorúan. 58-ot célozzuk be, azt mondta az arany közép. Ennyi? És akkor azt már jónak fogjuk ítélni, mert megnézzük, hogy meglátjuk, akkor Csabi milyen arcokkal jön ki. Jani, kakucs új. Aha. Még a telemetriában. Igen, ennél az autónál nagyon fontos a telemetria, mert majd a különbségeket meg kell éreznünk benne. Na megyek. Húzd fel az ablakot, úgy gyorsabb. Középkonzol. De ha már ez bedőlős, így kell ilyen. Duddansd meg! Na, elgurul a rajtba, és megnézzük. Ilyenkor mindig kéne egy külön kamerakép a tulajnak az arcáról, nem? Egyébként igen, a hozott autóknál ezt tök szívesen nézném, hogy mit meg hogy, és a versenydrónunk is elkezdte megtenni itt a kis köreit. Nagyon vicces lesz, kíváncsi vagyok. Ezeket az autókat biztosan tudja követni, aztán meglátjuk, hogy gyorsabbaknál mi lesz. Na nézzük az 1.6-os szívót. Füstölő kerekekkel elrajtol, vagy mégsem.
Megnyikant a kerék, figyelj. Azért 1.6-tól nem rossz. A 2-es is megvan. Ezek az autók nem szokták elérni a 0.60-at, és akkor utána csodálkozom, hogy a telemetriában nem talál 0.60-as értéket. Figyelj, egyébként nem A mozgásával semmi probléma nincsen, azt kell mondanom. Nem dől ki ez. Ilyen emlékeim nem voltak, hogy ez egy kicsit. Olyan régen vezettük ezt, Jani, hogy nem tudom, de egyébként amikor mondtad, hogy újságírói pályafutás eleje, képzeld el, hogy én a Zafirának, ennek az OPC-nek az útján voltam először talán, vagy ilyen nagyon az eleje volt tényleg. Emlékszem is, hogy Portugáliában volt. Nagyon szépen ment át a sikánon. Íha! Kicsit ott sok lett, nem? Agresszíven és durván. És nagyon viccesen néz ki, hogy egy légy, követi egy légy. Igen. Elég durván követi egy légy. Meg volt a rázókő is, gyerekek. Ugye, ő komolyan vette. Ő ezt nem fél. Szerintem ez egy kemény időszak jön most. Most ő oda fog figyelni. Időmérés vagyok, a teljesített köridő 56,72 másodperc. 56,72 század másodperc. 0,72. Ez 1000 lenne, 72, az 720. Igen? Azt mondta, hogy század másodperccel. 720 vagy 0,72? 56,720 ezret. Köszönöm. 56-720, mi egy 58-at szerettünk volna Jánossal. Azt kell mondanom, hogy az egyáltalán nem rossz idő. Pista Mercedes-e, 1.2-es Mutter K-ja, Suzuki Swift csövezett, az egy ilyen rallycross autó volt, emlékszem. MX-5 Vizen, Dacia Duster 1.5 DCi, Vinyus pólója, tehát hogy azért ez annyira nem gáz. Élménye? Nem, nincs. Tévéműsor. És itt érzem a másodpercet, igen? Jó, sokkal jobb az idő, mint gondoltam. Élmény, Hát semmi. Ott voltál. majdnem ennyi élmény, mikor elmegyek vásárolni körülbelül egyébként, de arra arra is való, úgyhogy ha Ennyi. úgy nézzük, Akkor tökéletes. arra meg megfelel. Az egy picit aggasztott, így a második kanyarban már kellemes valami kuplungszagot, meg fékszagot, meg minden szagot éreztem az autóba, és az kicsit aggasztó volt, hogy vajon a többi 4-5 kanyart még kibírja, de aztán ez Megoldódott. megoldódott, nem volt semmi probléma, úgyhogy fékezni nem nagyon kell, csak menjél vele, aztán majd Jánosom. lesz, ami lesz. Ülj be Dudálj egyet, és folytassuk a rendezvényt. 56. Hát az én BMW-m van 56-300-ban, az 1002-es edzőautó van 56-300-on. Aztán Felicia Pickup, Land Cruiser, Nozoe, tehát ezek vannak Hát, 56-ban. körülbelül Igen. ide. Hát egyébként ezt tudja. Ez. Tudja. Azt, ha mondjuk meg lehetne fogni az edzőautót, ugye, ami 1.6-os volt. A Lada? 120 lovas ladát, igen. Az például... Az mennyi volt? Az kérlek szépen 56-314. Az egy fegyvertény Az lenne. lehet. Igen, azt még meg lehetne. Az lehet, rajt is eléggé olyan. Egy picit megnyikkant, de nem volt Igen, de életveszélyes. aztán úgy semmi. Egyet dudálunk? Aha. Jó. Lehet kettőt is teljesen, ahogy szeretnél. Ahogy jól esik a kezednek. Egyébként nem volt olyan rossz, mint gondoltam, hogy őszinte legyek. Nagyon negatívan álltunk hozzá, én nem. És tessék, meglepetést Egyből okoz. belefutottunk. Egyből. Itt reggel. De ez nem az a körömlerágós autó. Majd ez a fira jobb lesz. Biztosan egyébként. Na nézzük Jánosunkat, mit tud csinálni. Elindult. Igen, mondjuk alatta nem nyikant meg a kerékcserébe, beletorpant a rajtba. Tehát Igen. ennél szerintem a te rajtod azért erősen jobb volt. Ő azt hitte, hogy itt be kell osztani az autó erejét a rajtnál, de ezt nem kell beosztani. Nyugodtan rá lehet engedni. Igen, ezt el lehet engedni, nem kell idegeskedni vele. Vagy lehet, hogy a kuplungra próbált vigyázni, mert Szegény tulajnak még haza kéne mennie, nem? Nagyon kemény. Szótanul követjük, mert nem történik semmi. egységes tempóval gurul végig. Igen, a sikánon. Jól szokott egyébként, nézem a telemetriából, hogy te Ajjajjaj. kulturáltabb vagy, és ő nagyon keményen tud átmenni, meg átmenteni Igen. sebességeket a sikánon, és ezekkel tud előnyt szerezni, főleg az olyan autóknál, amiből nem nagyon lehet máshol kiautózni, ugye nagyon durván átmegy a sikánon. Hát meg itt is nézd meg. Kinézek a tulajra, nem látom sajnos, pedig az arcát most azért megnéztem volna. Meg lesz az edzős autó, Meg lesz, én is azt gondolom. Időmérés vagyok, a teljesített köridő 55,769 ezret. Azt kell mondanom, hogy nagyon nagyot javítottunk. Bruder Lincolnja mögött van pár ezreddel.
de megver Grand Scenic dízelt, Logan 1.2, Duster 1.2 és a Lada edzőautó. Gátlástalanul kell menni vele. Gátlástalanul ment vele János, és ez meghozta a gyümölcsét. Azt kell mondanom, hogy az 55-ös idő az sokkal jobb, mint számítottunk. Igen. 55-700 Jánoson nagyon nagyot javítottál, és ezzel megfogtad a Lada edzőautót, Logan 1.2, Duster 1.2, Grand Scenic dízelt és Bruder Lincolnjával van ezredekre. Még a végén Bézének tényleg kell szerezni Még végül is lehet, hogy fogok akkor egy ilyet venni. Nagyon keményen ment át a sikánon, azt nézd. Igen, azt mondta, hogy nem kell fékezni, ugye nagyon nem fékeztem. Egyébként úgy mindenen átmegy, gyorsul, nem gyorsul, kicsit ilyen Suzuki kupás élményei voltak. Ha be van fordítva a kormány, akkor az autó nem gyorsul, ha kinyitod, akkor megy. Egyébként meglepően stabil szerintem, tehát hogy a hátulját meg se sikerült mozgatni. Én azt gondolom, ez az 55-700 messze jobb, mint amire számíthattunk volna tőle. Térjünk át a kicsit erősebbik termékre, ami ugye a Zafira OPC. Csabinak már mondtam, hogy a Vectra után ez volt a második, amit valaha gyártottak OPC, tehát azért tényleg ez az OPC brigád egyik első terméke, ami mostanában meg ráadásul ugye be is fejeződött, mert most meg már csak GSI lesz, tehát ez gyakorlatilag egy emlékműsort is tarthatunk. És ugye ez 200 lóerő volt, a 2 liter turbó volt, de a tulaj azt mondta, hogy van egy kis turpisság benne, így 240-et tud. Nagyon vigyáz rá, amikor meghozta, akkor konkrétan még járatta leállítás előtt, tehát tényleg látszik, hogy ez egy nagyon szeretett autó. Ettől most mit várhatunk? Ez is egy nehéz kérdés, hiszen ezzel is nagyon rég mentünk, és már sokszor igazolódott, hogy a régi sportkocsik vagy sportosnak mondott autók azért itt már nem domborítanak akkorát. Biztos, hogy egy törőek között jót fog menni, és talán egy-két ilyen erősebb szabadidő autót is megszorongat, de azért ez még más műsor, úgyhogy nem várok tőle annyira jó időt. Ültél-e valaha ilyenbe, Csabi? 1.9 dízelbe, igen. Még ez nem az. Ahol van egy közös emlékünk. De az ez utáni volt. Az ez utáni? Igen, akkor nem. Mindegy, szóval hasonló. Csak hogy elmondjam, mert én emlékszem jobban rá, én rettegtem jobb egybe, meg a 2 feleség hátul. Mikor kitalált ezt az egész, hogy ő a Nürburgringen fog 24 óráson versenyezni, és meg akar győzni, hogy ez a világ legjobb ötlete, menjek én is, akkor kimentünk a Nürburgringre, turisztenfárt, beszabadultunk. Egy 1.9 dízel Zafirával. 1.9 dízel, amiben még fékbetétet cseréltünk előre, mert azt készültünk. És beszabadultunk, hátul a 2 asszony, és fogadkozott, hogy itt nem lesz semmi baj, nem fogunk sietni, majd elkapta a helyi menő Civic Type-R-est, és azt végigkergette, úgyhogy először járt a pályán. Akkor pozitív élményeid vannak. Igen, az egész jól mozgott ott, amennyire rémlik. Nem tudom, hát mire számítjunk tőle, biztos, hogy gyorsabb lesz. Biztos. Szerintem gyorsabb lesz nyilván, mint a PT Cruiser, már csak azért, mert kétszer olyan erős, meg azért a futóműve is egy sokkal komolyabb, de hát azért szerintem 50-et ne akarja. 50-et én nem gondolnék tőle, tehát biztos, hogy 50-55 között. Megnézzük majd a konkurenciához, addig keresgélek, játszatok le, hogy ki kezd. Nagyon jó. Itt már verseny van. Alakul. Egyre jó? Te is olló voltál? Igen. És most mehet. Hát, na, ezt akartam, hogy ezért. Felvesszük Jó a ritmust. utas, kedves János, mi addig meg próbálunk keresgélni hozzá. Valami hasonlót? Toyota Verzo, merjük ezt tekinteni. Merjük, bár abból nem volt igazán erős. Nem, 54 fél. Nézegetem neked. Az a baj, hogy igazándiból tudod, SUV-jaink vannak. Ilyen Scenic, Renault, Mindjárt keresek neked. vagy valami. Scenic 1.5D 54.4. Santa Fe 53.6. CX-5 53.2. Igen. Szerintem azoknál jobb, akkor ilyen 50 eleje talán. De például egy X3.2D az 52.166, és szerintem az ma az egy nagyon jó idő. Igen. És figyelj, előtte meg nem nagyon van már ilyen egyterű. Tehát azt kell mondanom, hogy nem is sok egyterünk volt, és hát igen, ez az 52.100, ez az X3.2D-vel, nyilván SUV, de valahol azt tartom egyik legjobb időnek. Figyelj, hogyha ezt tudod 55-öt, Igen. ez meg beleszalad egy 53-52-be, akkor az egy boldogság. Reális. Ez egy boldogság. Figyelj, azt kell mondanom egyébként, hogy formavilágra is nekem tetszik ez a kocsi. Tetszett ma. Ó, lefújó szelet, tesókám. Nem is kicsi ez a lefújó szelet. Szuszog, mint a muszáj lenne. Azért 240 lóval, Igen. még hiába egy ilyen doboz felépítmény, de azért azzal úgy kellene. Azért ennek haladni. még előnye van, hogy a mai autók nehezebbek egy Igen. kicsit, azért ezek még nem voltak annyira Így van. sárnehezek. Kiköpött egy kis pamacsot. Hát gondolom azért a tulaj ez nem rugdossa ennyire, ha vigyáz rá, tehát max az autópályán kormolja ki.
felgyorsít jó erősen 130-ig, aztán... És ott azt megtartja. Igen. Erre gondoltam. Az a baj, hogy hiába erős, nem tűnik gyorsabbnak a mozgása, mint a Piti, sajnos. A kanyarokban szenved, és nem tudom mivel. De majd János tájékoztat. Látod, hogy a kanyarokban gyenge? És óriás csikorgást hallok. Csikorgásokat hallom. Tehát akkor lehet, hogy futóműbeállítási mizériánk van például. Nem tudom, mennyi idős a gumi rajta. Láttam, hogy egész jó gumi van. Nagyon jó állapotban van a gumi, Igen, azt néztem, igen, igen, csak csak hát nem tudjuk milyen korú, igen. Szenved a kanyarokban. Meg nagyon sokat beleöblített Jani a Igen. kanyarokba, azt hallgattam. Igen, igen. Lehet, hogy ennek Lehet, is... hogy a sper szokás szerint. A teljesített köridő 54,144 ezred. Igen, tehát 54-144. Ugye ennél egy picivel jobbra tagsáltuk, Hát igen. de valami nem volt teljesen kerek, hogy ennyiszer beleöblített a kanyarokba. Találtam egy Evoque 2 túl volt, 53 fél. Az még talán az egyik legelső adás. Igen, tehát hogy az a baj, hogy ez nem, mennyi? 54, 170, hát? 54-144. Igen, 508 GT Peugeot, Mitsubishi Space Star van mögötte, de az is minimálisan, Igen, ez egy dízel Scenic. picit többet kéne. Ennél többnek kéne, meghallgatjuk, hogy mi a probléma. Mert szerintem szenvedett a kanyarokban. Aha. Tájékoztass bennünket, János, mert annyira nem jó az idő, mint amennyire vártuk volna. Hát a kocsi se sajnos. Egyrészt van benne egy kipörgésgátló, azt nem tudom, hogy kellett volna kikapcsolni. Másrészt meg így, hogy fel van tuningolva, vagy megnyom a turbónyomás, akkor leesik az ívről, visszamegy, tehát egy ilyen folyamatos lüktetés van, és akkor végre gyorsítasz, akkor is lüktetve gyorsít. Aha. Tehát, hogy valami így, ez a tuning, ez így értem, hogy nagyot tol bele, de iszonyatosan vezethetetlenné teszi. Egyenesbe ugye jól megy, de kanyarba viszont ilyen Pont ezt láttuk, Ezt hogy láttuk, hogy csomószor szenved. beleöblítgetsz kanyarokba. Igen, Igen. szenvedsz a folyamatosan. kanyarokban. És a jobb belső gumiát azt meg nagyon-nagyon darálja el, szerintem az jobban el van kopva, mint a bal első. Vagy valami futómű sztori van Igen, benne. tehát hogy így nem jól mozog sajnos. Aha. Csabikám, próbáljunk meg Jó. azért még valamit faragni, mert ez tényleg nem volt annyira erős. 54-100, tehát igazándiból másfél másodperccel gyorsabb csak, mint a Piti, úgyhogy kétszer annyira erős. Tehát, hogy az nem sok. Nem Figyelj, tudom, ilyen hogy ezt a Mitsubishi Space Star- kipörgésgátlót, ugye megnézem, de... Látsz te ilyen kapcsolót? Hát elsőre nem. Itt van egy győnevű panel, amit kiszedtem. Nem. Hát Akkor ez ilyen. igen, Jó. kapsz egy kis levegőt. Köszi. És majd ha kész vagy, akkor egy jó duda, Csabikám. Igen. Még Nem kell emlékszem. kapkodni, csak nyugodtan installáljad. Pedig pont azt ecseteltem, hogy a formája nekem nagyon tetszik. Azt mondta a Csabi, hogy miután régi autó, a súlya is még sokkal jobb, mint az új Zafiráknak. Szerintem És szenvedtél a egy jó kanyarokba. gumival, meg hogy nem ennyire hirtelen jönne meg az eleje, ez sokkal gyorsabb lenne. Így viszont ilyen, ugye mivel nincs tapadásom, ahhoz képest meg nagyon erősen jön meg. Sok Egy utcai olyan autónál, amiket a nézők hoznak, látjuk, hogy a tuningok nem feltétlenül legjobban segítenek. igen, tehát ez, hogy ezen egy lendületet végig tudsz vinni. Igen. Tehát nem kell bűvészkedned, Igen. azzal meg egy folyamatos birkózás, hogy befordulj, utána rálépsz a gázra, megint nem tudsz befordulni, megint el kell lépni. Tehát egy küzdősport, segít. igen. Na nézzük, mit tud a haver. Hát, ha egy picit még farag az időn. Pedig még a rajt szerintem egész jól sikerült. Nem volt rossz egyébként, igen. Füstölti egy komolyabbat, mert valószínűleg nincsen annyira kikormolva a kocsi, de talán az ő rajtja még jobb volt. Valószínűleg a tulajdonosnak nem az volt a lényeg, hogy nektek beállítsa. vezethető Igen. legyen, hanem egyenesbe toljon. Igen. Arra jó? Hát az mondjuk szép volt az a Igen, sikán. ott alig fért rá. Igen, a kijárati az erősen sikeredett. Igen. Mondanám a stábnak, hogy húzódjunk beljebb. A lefújó szelephan nagyon agresszív. Igen. Ő talán egy picit jobban végigvitte. Na, lássuk. Időmérés vagyok. A teljesített köridő 54,118 ezred. Akkor kiautóztátok, mert ezredek vannak csak kettőtök között. Tehát, hogy helyet nem változtattunk semmit, akkor igazándiból mindegy volt.
akkor ennyit tud. 54-1. Hát valószínűleg ő is tudott kigyorsítani rendesen sehol. Neked, ha jól emlékszem, 176, neki 114, tehát 100 különbségek. Hát igen. Az a baj, néha rá kell ébredni arra, hogy a tuning az nagyon meggondolandó, hogy milyen irányba, vagy hogy csinálod. Ugye, ha valaki autópályán akar vele jól arra, menni, hogy kigyorsítson, meg előzni arra tudjon, jó. arra megvan. Húzzál valami féket rajta, mert elgurulgat hazáig. igen, hadd járjon. Abban maradt János magával, hogy a tuning arra jó, hogy autópályán, meg előzéshez főúton, de nagyon nem segít. Kiautóztátok, ugyanis te nyertél, de századokkal, ugyanúgy 54-1, csak 114, az övének talán 176, tehát hogy minimális a különbség. Brutál darabos volt. Tehát még úgy is, hogy tudtam, amit Jani mondta, nem tudott kivédeni, mert annyira, de szerintem ez a menetstabilizátor. Ahogy az autó egy picit megbillen, vagy pici rázókő, vagy valami történik, egyből leblokkol, ugye ebben még nincs ilyen köztes állás, meg ki se tudtuk kapcsolni, egyből megfogja. A motor úgy menne előre, de tényleg szinte csak mikor egyenesen áll a kormány, tehát szlalomra nem az igazi az autó, az biztos. Egyenesbe egyébként meglepően jól megy szerintem. Ahhoz képest, hogy mekkora kaszni, meg Igen, Szerintem autópályára ez egy jó tuning. Igen, így jó. utazni biztos jó. nagyon jó. Hát így kanyarogni azért határeset, főleg ezeken a szűk kanyarokon. Konklúzióként akkor mondhatjuk, hogy egy gyengébbik okozta a pozitívabb meglepetést, igaz? Igen, bár én mondom, mivel ez egy nagyon régi autó, nem vártam tőle sokkal jobb időt. Tehát, hogy én azt gondoltam, hogy valahol ide kéne beférni egy ilyen autónak. Most lehet a 200 lovas verzió és ugyanennyit menne, mert az annyival jobb lenne kanyarogva, cserélni megveszíteni egyenesbe, de kb. Ide vártam. Én egy picit jobbra gondoltam az Affirától, főleg ahogy néztük, hogy ilyen Toyota Verzo, meg ilyesmi is tudott kb. Hasonló időt, nem ilyen motorral, hanem egy gyengébb motorral, de mondjuk a kanyarokba sokat vesztettünk, tehát azért ilyen szempontból az Affira nem hozott akkor át, a PT Cruiser az, igen, az jobb volt, mint számítottunk, bár hozzáteszem, ugye ott olyan nagyon nagy elvárások nem voltak, kivéve neked. Igen, a semmiből egy óriási ugye, ígérem, teljesített. nézek neked kabriót. Jó lenne, hogyha a 3-ajtós kabriót néznél. A villámgyors PT Cruiser valóban nem hozott nagy izgalmakat, amit legjobban talán 0,63 G-s oldalgyorsulási érték mutat. A 0-60-as sprint pontosan 6 másodperc alatt sikerül a kocsinak, és 91 km/h-val a csúcssebesség is eléggé megmosolyogtató. A két pilótán között óriási különbség nem tud kialakulni, de a végeredmény összességében nem olyan rossz. A Zafira OPC-től persze többet vártunk, aztán lett amilyen lett. 15 cm különbség van a két pilóta között a megtett útban. Szinte teljesen azonosan rajtolnak, és a különbségek csak a váltások miatt alakulnak ki. Jani 4,545 ezred másodperc alatt eléri a 60-as tempót, és miután Csabi a hátsó egyenesben egyszer korán vált, megtorpan alatta a Zafira, így Jani a gyorsabb 106,15 km/h-val. Tetszik, hogy hetente felcsavarjuk az aszfaltot? Ha igen, légy a csapatunk tagja és iratkozz fel a csatornára. Még egy mozdulat és sosem maradsz le egyetlen új köridőről sem. Akkor ennyi voltunk mára, kövessetek bennünket Facebookon, YouTube-on, lájkoljatok, írjatok hozzá, mit szeretnétek látni, vagy mi tetszett ebbe, mi nem tetszett ebbe. Tartsatok velünk jövő héten is, sziasztok! Támogatónk a Makma. Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Stilvent 2000 Zrt. A magyar kerítésrendszerek és kapuk szakértője. Rédei és Pál ügyvédi iroda. Az építőipari projektek fedezetkezelés és ingatlan jogszakértője.